akkor a szüleidről sem, vagy valamilyen gyerekkori emlékről, amit viszont szeretsz, és amit dédelgetsz így magadban? Olyan nincsen. Nincs? Semmi. Szülinap, kirándulás? Semmi. Abszolút semmi. Magyarország védi a gyermekek születési nemének megfelelő önazonossághoz való jogát, és biztosítja a hazánk alkotmányos önazonosságán és keresztény kultúráján alapuló értékrend szerinti nevelést. Gyermeket a rokonok és a szülő házastársa általi örökbefogadás, valamint a 4. bekezdésben foglalt eset kivételével csak házastársak fogadhatnak örökbe. Kivételesen, törvényben meghatározott, különös méltánylást érdemlő esetben és kormányrendeletben meghatározott eljárás lefolytatásával az ott szabályozott egyedül örökbe fogadni szándékozó személy örökbefogadásra való alkalmassága is megállapítható. A családpolitikáért felelős miniszter különös méltánylást érdemlő esetben hozzájárulhat az egyedül örökbe fogadni szándékozó személy örökbefogadásra való alkalmasságának gyámhatósági megállapításához. A miniszteri hozzájárulás megadásánál különösen figyelemmel kell lenni Magyarország alaptörvénye 16. cikk első bekezdésében foglaltakra. A gyámhivatal akkor állapíthatja meg a PTK 4.121 szakasz 4. bekezdése alapján egyedül örökbe fogadni szándékozó személy örökbefogadásra való alkalmasságát, ha ahhoz a gyermek- és ifjúságpolitikáért felelős miniszter hozzájárult. Attila vagyok, és 38 éves. Nálunk ugye a szülők azok örökökkel váltak. Ott nagyban befolyásolta az egyik szülőt az alkohol, és ugye így az iránti távolodás volt inkább a fő cél, hogy állami cégnél dolgozom, főállásban, mellékállásban, meg egy kis üzletben vagyok fodrász. Amikor én voltam ilyen választás előtt, én nem azt néztem, hogy mi szeretnék igazából lenni, hanem egy ilyen jó távol a családtól, és akkor úgy, hát így mondjuk csak hétvégén látnánk egymást, vagy valami, de én abszolút nem szólnék bele, hogy mit választ. Én sem az akartam lenni, mi lettem, úgyhogy azért lettem utána fodrász, ami akartam is lenni, úgyhogy látjátok, hogy ilyen csöndesebb gyerek vagyok, úgyhogy nem annyira ilyen a szó a számra. Nálam mindig van ez a kétségbeesés, úgyhogy nem csak így az örökbefogadással kapcsolatosan, hanem mondjuk egy ilyen, hogyha munkát váltasz, hogy úristen, most nem fog sikerülni, vagy belemerjék el vágni, nem vágok bele, akkor mit veszítek. Úgyhogy ez a kis kétségbeesés így megvolt. Akkor is megvolt, amikor, hogy úristen, hogyha most bemutatom otthon a Gábort, akkor mit fognak szólni, hogy el fogják-e fogadni. Hát már jobban szeretik mindengem, úgyhogy ez így jól fogadták. Hát a Gábor ő ilyen nagyon küzdő típus, szóval addig megy, és addig csinálja, még a tökéletes nem lesz. Szóval nem olyan, hogy ez nem fog menni, és ott hagyja, hanem addig elmegy, és addig csinálja, amíg azt mondja, hogy ez most így tökéletes. És hogyha nem bírt volna Gábor, akkor egyedül vágtam volna bele az örökbefogadásba, úgyhogy voltak párkapcsolatok, de nem mindegyik volt olyan, ahol egyforma gondolkodás lett volna a két fél részéről, de ebbe így nem engedtem, hogy ne legyek szülő, de ne legyünk szülők. És ugye Gábor is ilyen úgyhogy nem volt kérdés, hogy akkor belevágunk. Mi a Gabival az a típusok vagyunk, akik próbálnak mindent úgy szervezni, meg úgy alakítani, hogy az mindenkinek jó legyen. Nagyon sokat segítünk mindenkinek. Én is kitartó személyiség vagyok, meg mindenben megpróbálom a pozitívumot látni. Mi egy nem jó pszichológus fogtunk ki, úgyhogy ilyen elutasító véleményt kaptunk. Igen. Amikor először elmentünk, és ugye meghallgattuk, hogy mi volt az eredmény, akkor ott a kicsit összetörtünk mind a ketten, de aztán felálltunk, úgyhogy megfogadtuk, így eldöntöttük, hogy amíg nem lesz kész ez, akkor addig stoppot tartunk egy kicsit, és amikor már teljesen minden úgy van, ahogy kell, akkor újra be fogunk vágni. Úgyhogy vannak lehetőségeim, de azokat viszont nagyon jól át kell gondolni, meg jól meg kell
rágni ezt a témát, de ha mások sikerült, nekünk is fog. Minket a származás sem érdekel, hogy most milyen nemzetiségű lenne, hogy lány lenne, vagy fiú lenne, vagy testvérpár lenne, az sem. Szóval nem voltak ilyen kikötéseink. Az is fontos lenne még így, hogy mi át tudjuk neki adni azt a szeretetet, amit mi annól lehet, hogy nem kaptunk meg, úgyhogy hogy igaz, hogy elhagyta valaki, de valaki, aki szívesen örökbe fogadná, és akkor felnevelni. Vagy érezze azt, hogy ott van mellette valaki, hogy nincs egyedül. Én inkább vagyok ez a háziasabb Gabi, meg inkább ez a szerelő, meg ácsoló, meg ő mindent csinál. Együtt is lennénk, meg a Gabi tudná tanítani mindenre, ami ilyen kinti dolog lenne, vagy szerelés, vagy bármi tudod. Tanulással nem lenne probléma szerintem, mert nem tudom, a Gábor mennyit mondott, de tanár bácsi volt, úgyhogy ebben biztos, hogy kapna segítséget a Gábortól ebből a szempontból is. Hogyha mondjuk matekból csak 4-es lett és nem lett 5-ös, akkor annyira azt nem törnénk le. Mi mind ketten úgy vagyunk vele, hogy az lényegtelen, hogy mit tanul. Nem az a fontos, hogy így munka szempontjából mit tanul meg, hanem az, hogy bízzon bennünk, és minden olyan dolgot, amit fontosnak tart, azt elmondjon nekünk, és megbeszéljük azokat a dolgokat. Ne érezze elveszve magát, hogyha valamit meg kell csinálni, úgy, mint én elveszek, hogy úristen, ezt most hogy kell megcsinálni. Hát ne legyen ennyire aggódós, mint én. Kicsit jobban nyíljon meg az emberek fele, ne úgy, mint én. De ezt is le lehet küzdeni, úgyhogy ez is jó lesz. Lehet, hogy attól, hogy túlságosan is túl félteném, és ez már neki nagyon kellemetlen lenni, meg rosszul érezni magát attól, hogy egy ilyen túlféltő, hogy most ne használj ki, és ne használja ezt, ne használja azt, és akkor ez kicsit túlzásba vinném. Úgyhogy ezt kicsit így visszafognám ezt a részét így ebből a túlféltésből. Egy idő után, amikor iskolában menne, és akkor már nem vinnénk, akkor már engednénk, hogy menjen egyedül, és akkor nem tudja meg, hogy majd autóval megyünk, és nézzük, hogy mit csinál, de nem, ott már kapna egy olyan érzetet, hogy mi megbízunk benne, hogy elengedjük egyedül. Mondjuk már iskolás a gyerkőc, és vannak ilyen szülői fogadóórák, és valamit nem mondott el, mondjuk rossz jegy, vagy bármi is bemennék, és ott tudnánk meg, akkor nem az lenne, hogy hazamennénk, és akkor leszidnek, hogy akkor most gyere, és akkor beszél, hogy mi ez, hanem akkor szépen leülnénk, és beszélgetnénk, és tudná azt, hogy most nem kell ilyen hatalmas nagy büntetésre számítani, csak akkor legközelebb, hogy biztos oda jön, mondja, hogy figyelj, most kaptam egy 2-es vagy egy 3-ast, nem baj, meg kijavítjuk, de ebben a ténykorban meg lehet, hogy az a fajta ember lennék, aki így, hogyha elmegbújiznak, hogy az ajtóból figyelő, hogy mit csinál, hogy nem történik bármi, de ugye én is kollégista voltam, tudom, hogy mivel jár, hogy biztos nem lehet rossz, de hogy vinném, meg hoznám, az biztos. De úgy elengedném, úgyhogy érezze azt, hogy megbízunk benne, hogy ne kelljen attól tartania, hogy úristen, most nem bíznak meg bennem, vagy bármi, hanem hogy érezze azt, hogy igenis, hogy megbízunk benne, hogy tudja, hogy van neki felelősség, ami ha rosszat csinál, vagy bármi, akkor az valami következményt van maga után, de érezze azt, hogy megbízunk benne, és nem lesz baj semmi. Én úgy év, hogy én nem szeretnék külföldre menni. Se így, se munka szempontjából, se életvitelszerűen. Én itt Magyarországon szeretném azt, hogy egy olyan család legyünk, ahol megtörtént az örökbefogadás és minden szupi, szóval engem se külföld, se munka, se életvitelben nem vonz annyira. Itt nőttem fel, most már 38 éven keresztül itt élek, úgyhogy megtaláltam a páromat, megtaláltam a munkámat, amit szeretek csinálni, úgyhogy az, hogy már ilyen kis problémák jönnek előttünk, az viszont szerintem még ki lehet küszöbölni, és ki is fogjuk küszöbölni. Vagy így, vagy úgy, de ki fogjuk. Ez a kis közösség már minket is elfogadott, és mindenki tudja, hogy mi mit szeretnénk, hogy szeretnénk egy gyerkőcöt, és szinte ezzel semmi probléma nem lenne, hogy most
olyat hallanál vissza, hogy úristen, most nézd meg, most itt a gyerek is van két pelegnél, vagy nem, hanem ők úgy mint eddig is összejártunk volna gyerkőcökkel, meg minden, úgyhogy szerintem ők már várják azt, hogy nekünk legyen egy gyerkőcünk, úgyhogy, vagy kettő. Ez egy ilyen kis családi közösség, úgyhogy ott mindenki tud mindent, mindenki vigyáz a másikra, úgyhogy ugyanik nem tudom, Gabi mondta, hogy nekünk vannak állataink is, 2 macska, meg 2 kutya, és hogyha elmegyünk, ugye akkor szomszédok jönnek, eltetik őket, de ugyanúgy se ők mennek el, akkor meg mi megyünk, úgyhogy azért egy ilyen jó kis közösség. Visszahozza azt a régi gyerekkor élményt, amikor így kiment és bármit csinálhatta, és akkor nem volt ez a veszély, hogy most valami történik vele, mert ugye ott vagy kint a nagy kertbe, így is látnak, úgyhogy nem. Szerintem sokkal jobb egy ilyen gyerkőcnek a falun, mint városban. Megyünk előre, és addig, amíg nem fog sikerülni, addig megyünk. Rajtam kívül is még nagyon sokan vannak, akik szeretnének örökbe fogadni, csak nem mernek, vagy nem mernek még belevágni sem. És így talán a Gabival így kicsit példát is tudunk mutatni, hogy nehéz elindulni, lesznek kudarcok, de ha az ember belevág, akkor minden is sikerülni fog, úgyhogy bízunk benne.